Ezek a tükrök, ezek még eredeti tükrök, régi tükrök, amik szerencsére megmaradtak. És ugyanígy voltak beállítva akkor? Valószínűleg igen, itt voltak. Gondolom, picit jobb állapotban lehettek. Ez volt annak idején a, nem tudom, szalon, vagy bálterem, vagy akármicsoda. És ezek a leplek, ezek azért vannak most itt, mert 2 hónappal ezelőtt volt itt egy vámpír buli. Jött 30 angol jött ilyen oldtimer autókkal Londonból, idáig vezettek, és itt volt a záró buli, és azt a témát kaptuk, hogy vámpír, vámpír, valami ilyesmi. És itt volt elítve a vacsora, csak gyertyafénnyel volt kivilágítva az egész. Azért vannak itt? Azért vannak fenn a falon, meg a leplek is azért maradtak itt. És akkor az ablakon kinézve látszottak a fenyőfáknak az árnyai, röpködtek a denevérek. Azok is vannak? Az alagútban, ami összeköti a 2 házat. És a vörös rózsaszírmok voltak mindenhol a földön, az asztalon, mindenhol, és rengeteg fekete tül. Úgyhogy elég jól nézett ki, azt hiszem.